Michel úr, tisztelt polgármester úr, kedves vendégeink! Itt a Mátra, a Karancs, a Medves és a Cserhát találkozásánál már nem kell újévi fogadalmat tenni a 23-as főút átadására, hiszen most, karácsony előtt átvágjuk azt a bizonyos szallagot. A 23-as számú főút Bátonyterenye, Kisterenye új nyomvonalú elkerülő út és kapcsolódó fejlesztéseinek megvalósítása egy komplex, több elemből álló projektet jelent. Tervek szerint Bátonyterenye átkerési szakaszán 2024 év januárjában kezdődik meg a teljes utcár alatt végezhető Tarján-patak feletti hídműtár bontása és építése, valamint a támfalépítés, és 2021. évben kerül megépítésre a teljes kopóréteg is az átkerési szakaszon. Nagyon bőséges karácsonya van most a városnak. Gondolnak bele, csak a napokban került bejelentés, illetve átadása az agyövölgyi kerékpárút, Bátonyterenyétől Pásztorig, Pásztortól egészen Szurdokpüspökig. Gyakorlatilag átadásra került a 30 hektáros új iparterület. Gyakorlatilag az egyik dobozba bezárásra került, és azon keresztül jelképesen átadásra kerültek a megújult városi terek, játszóterek és a kastélykertben a lovarda, és hát ott van egy dobozba bezárva, de most már kinyitva, hamarosan mindenki számára átélhető formában, annak az álomnak a valóra válása is Kisterenyét Nagy Bátonnyal összekötjük. Bátonyterenyét még elődeink megálmodták 1984. január 1-jével, amikor Kisterenye, Nagybátony, Szupatok és Maconka összeolvasztásával létrejött Bátonyterenye nagyközség települése, és 1989. március 1-jén a városi rangot is kapott. Akkor megfogalmazták, hogy ez a térség, ez a pár település, ez össze kellene, hogy nőjön, hiszen gazdasága, lakosai szinte egyévásúak, és jól tudja, gazdasági motorként működne. Hát a rendszerváltás ezt a tervet, ezt befutcsoltatta, de akkor megfogalmazásra került, tehát olvastuk a POR dokumentumokban, akkor megfogalmazásra került, hogy bizony a legfontosabb egy összekötő útnak az elkészítése. 1989. március 1-jéről beszélünk. 2023-at írunk, 34 évvel vagyunk ahhoz, hogy városra vatták a várost, és eddig bizony a Bátonyterenyeiek használták az úgynevezett Bátony ringet, csúnyán nevezve, Kisterenyén keresztül a 21-esről elmentek Maconkára, végig a Bányavároson, és a Solyom-hegynél kijönve jöttek a 21-es, és így körbe tudták megközelíteni a különböző városrészeket. Én köszönöm a lakosságnak a 2010-ben megkapott bizalmat, és igyekeztünk is megszolgálni, mint a képviselő úr és a államtitkár úr fogalmazta, de ennél kicsit tovább mennék. Én köszönöm annak a sok jó szándékú szakembernek és embernek, akik mellénk álltak különböző ügyekben, hogy ezek megvalósuljanak a városban. Én engedjék meg, hogy egy embert kiemeljek ebben, Ürmösi Ákosnak a nevét, hiszen az, hogy itt állhatunk és ezzel tényleg foglalkoztunk, ez neki köszönhető, hiszen harabdosta a fülemet folyamatosan, hogy polgármester úr, ha valamikor meg fog épülni ez az elkerülő út, akkor hogyan lehet rákötni a Bátonyterenye különböző bekötéseit.